Sziasztok! A mai videóban egy Lidl-ös Parkside aksit, ezt fogom felújítani. Tudom, rengeteg ezzel kapcsolatos videó van a neten, magyarul is van jó néhány, de mivel így is úgy is meg kell csinálnom, hát hadd forogjon a film. Ezen túl 3 okom is van rá, hogy videózzak. Hát elsősorban az, hogy ugye itt a csatornámon, ami filmeket láthattok akkumulátoros témában, azok alapján úgy tűnhet, hogy én csak jármű akkumulátorokkal foglalkozom, holott ez közel sincs így, mindenféle akkumulátorral foglalkozom, a notebooktól, az orvosi akkumulátorokon át, a jármű akkumulátorok, vészvilágítás akkumulátorok, vagy bármi egyéb. Hát ez az egyik ok. A másik ok az az, hogy szögezzük le, hogy ezeknek egy ilyen akkumulátornak a felújítása ez nem egy rentábilis dolog, mert a Lidl ezt meglehetősen jutányos áron értékesíti, ezzel nagyon versenyezni nem lehet. Azonban ezek 4 amperórások a nagyobbik, ugye van a feles pohár méretű a 2 amperórás is belőle, illetve ez a dupla, ez pedig 4 amperórás. És ez családon belül, mint mondtam már, családon belüli használatú akkumulátor, egy fűnyíróban van használva, és a terület, amire ez a fűnyíró van használva, az nagyjából másfél akkumulátor teszik meg, tehát az úgy nagyjából 6 amperóra, úgyhogy én most ezt 6 amperórásra fogom emiatt felújítani. Meglátjuk, reméljük, hogy egy töltettel, ezzel az akkumulátorral ki fogja bírni a nyírást. És a harmadik ok, ami nekem a legfontosabb, azt viszont majd csak később árulom el. Na, akkor kezdjünk neki. Ennek a kis Parkside-nak. Érdekes ez a Parkside-os történet is, mert vannak nagy hívei, meg vannak nagy ellenzői is. Nekem nincs Parkside gépem, nekem igazándiból túl nagy véleményem nincs róla, semmilyen irányban. Annyit azért szoktam hallani, hogy akik barkácsolásra használják ezeket a gépeket, azok istenítik, és hű-hú, valamilyen szinten érthető is, hiszen hát árérték arányba majdnem mondhatni, hogy verhetetlen, azt tuti. Na nézzük, hát ez így felépítésébe elég erőteljesen olyan, mint egy Milwaukee kialakításában, Milwaukee MS sorozata, de jó ki van találva egyébként. Na hát itt nem bonyolítom hülyére a dolgokat. Az biztos.
Ezekkel azért óvatosan, mert ez elvileg nikkelezett rezek. Legalábbis a nagyobb gyártóknál úgy szokott lenni, hogy ezek réz lemezek, és azért az túl sok hajlítgatást nem bír, nem szeret. Jó. Mondjuk ezt a másik oldalra kellett volna kitoljam. Jó, mindegy, végül is nem lényeg. Ez is még erre talán jobb. Meg erre akar. Mindegy. Na, itt lesz probléma, mert itt az egyik NTC hőérzékelő az rá lett ragasztva. Na, próbálok valami célszerszámot beiktatni, ezért ezt jó mondjuk, ha nem tépi le az ember. De persze azért ez nem egy pótolhatatlan alkatrész, úgyhogy nem éppen erre kell a legjobban vigyázni, de sikerült megmenteni. Itt ő, a kis NTC. Hát ez itt most nem is nagyon akar majd kijönni ettől a ravanyától, úgyhogy ezt le kell innen vakirálni. Na, nem volt vészes. Jó. Oké, és akkor már mehetnek is vissza. Jó. Jó lenne a kamera előtt csinálnám, mi? Na, miért nem akar bemenni? Na, csak bement azért. Mert itt lötyög egy kicsit, annyira nincs pontosan megvezetve. Kicsit állítok már rajta, mert csak itt bénázok így. Így állítok a kamerán, hogy na így jobb. Hát eddig nem volt egy bonyolult a dolog, ezt gondolom látjátok. Nem is lesz egy hosszú felújítás ez, maradjunk annyiban. Jó, ez nem egy problémás, nagyon bonyolított darab, szerencsére. Jó, vissza is van téve. És akkor jöhet a ponthegesztő. Na. Remélem annyira nincs az útba a kezem. Na. Még innen is. Úgyla. És akkor levágtam már előre a lemezkéket, hogy ne kelljen nagyon sok időt húzni. Mondom, itt ez családon belüli, itt most annyira nem kell foglalkozni a szépséggel, elég csak a jósággal. És
Így oldalanként fogom csinálni, nem sorba megyek. Látjátok, ez nem egy bonyolult. És mielőtt még a kritikusok jönnének, hogy de hát nincsen a pozitív oldalon föltéve a szigetelő gyűrű, nincs, nem is volt gyárilag se. Remélem, látja mindenki. És semmi problémát nem okozott egy magas fordulaton járó, eléggé rezgő fűnyíróba volt ez az akkumulátor használatos, semmiféle problémát nem okozott, és ezután se fog. Na, az oldal kész. Van, akinek be van akadva ez a pozitív oldali papírszigetelés, vagy klingerit, prespán szigetelés, anélkül nem bírja elképzelni az életet. Mert olyat látott még csak eddig. Hát mindegy. Létezik ez máshogy is. Volt már olyan kritikus hozzászólóm is, hogy lehet összeragasztani az akkumulátor cellákat valami takonnyal, és akkor az úgy nem jó, mert az csak cellatartóba szabad berakni, mert a rezonancia így meg úgy. Hát ő meg még csak olyat látott. Egy érdekességként megmutatom, hogy ez egy 60 cellás akupak, ez már ki lett cserélve, ez a Bionix-nak a gyári akkumulátorpakja összeragasztva, papír szigetelések nélkül, elment 10 évet, semmi baja, csak tönkrementek a cellák már, mert akkor, úgyhogy én mindenkinek azt javaslom, hogy nyissa ki az elméjét, próbáljon tanulni, próbáljon fejlődni mindig lehet. Amit egyszer látott, az nem biztos, hogy csak az létezik a világban. Ez csak itt jó tanácsként. Mindenféle egyéb felhangok nélkül. Na, a tapétát szerintem ez nem tartott sokáig, azért azt beláthatjuk mindannyian. Tegyük vissza a töltöttségjelzőt. Hát látjuk, hogy bizony csak meg egy picit ott világít, hát nyilván nem teljesen üresek ezek azért. És akkor érjünk rá, hogy mit mutat. Mit mutatik? Ez itt a pozitív, ez pedig a negatív, 17,8-at mutat. Éppen a műszerecske. 17,7. Jó. Még ezt ide visszarakom. Én nem fogom ezt ragaszgatni. Lényegtelen. Az a lényeg, hogy hozzáérjen itt ebbe a részbe. Hát, gyárilag se ért hozzá az akkucellához, pedig azt kellene. De hát a manapság a mostani kapható akkucelláknál már nem nagyon jellemző ez a melegedés. Ugye melegedni akkor szoktak a lítium-ion akkucellák, általában, hogyha terhelve vannak, tehát merítésnél, kisütésnél, nagyobb terhelésnél tudnak melegedni. Tudnak melegedni akkor is, amikor már előregettek és nagyon nagy a belső ellenállásuk, és akkor tudnak forrósodni töltés közben is, de manapság ugye belül az akkucellák pozitív kivezetése alatt van egy ilyen
bimetálos, vagy valamilyen ilyen szelepszerűség, amikor megnövekszik vagy a hőmérséklet, vagy a gáznyomás az akucellába, akkor gyakorlatilag szétold, és onnantól kezdve nem működik. Akkor szokták csinálni, hogy leszetegetik a fejét, és csavarhúzóval visszanyomják, de hát ugye általában, amikor néz bele az ember, ameddig valamelyiknek az arcába nem fújja majd a lángokat, addig lehet ezzel is játszani, mert nem véletlen, hogy az ott már olyankor gyakorlatilag megszakad. És akkor most tegyük fel töltőre. Nem fogom túl bonyolítani ezt sem. Simán egy labortáppal fogom megtölteni. Ez 5 cellás, az azt jelenti, hogy akkor most számoljunk 4,2 × 5, az 21 volt. 21 volt, na. Hát és mondjuk 1005-tel töltsük. Jobban nem kell. És akkor úgy itt ez a pozitív, ez a negatív, az hadd szóljon. Ott már szépen megy is az 1497. Az előbb nem fejeztem be, hogy ugye vannak nagy ellenzői, meg nagy márkarajongói, és hogy általában én azt tapasztaltam így emberekkel beszélgetve, hogy akik barkács célra vásárolgatják ezeket a Parkside-okat, azok istenítik elsősorban, végül is érthető, hát árérték arányban nagyon jó. Viszont mesteremberek, akik már ipari alkalmazásra próbálkoztak meg vele, azért ott már vegyesebb a kép, ott azért vannak elégedetlenek. Tehát azt már kevésbé bírja. Na mindegy, hát nem lényeg. Most akkor ez hadd töltődjön csak így szépen, feltöltöm, aztán utána folytatom. Na, akkor a töltést befejezettnek tekintem, még egy ilyen 200 millinyi áram folyt, de hát szinte már fel van töltődve, úgyhogy azt hiszem ez el is készült, ha minden igaz. Most így, és akkor összecsavar. Hát talán nem ez való belé teljesen, de behúzza. Na, úgyhogy tulajdonképpen az aksi kész is. Akkor tehát ez a Parkside akkumulátor elkészült. Ezzel el is érkeztünk az elején a 4 pontról, hogy mi az oka ennek a videónak a készítésének. Eljutottunk a 4. pontig. Semmi extra, ez igazándiból csak nekem fontos. Ez egy ilyen kísérletszerű dolog, mégpedig a Little Parkside szó összefüggéssel, vagy hát külön-külön is éppen nézhetjük, hogy a YouTube hozza-e a nézettséget ezekre a szavakra, avagy a magyar férfi lakosság egy jó részé erre a témakörre, hogy Lidl és Parkside ugrik úgy, mint a gyöngytyúk a bizonyos testváladékra. Ezt nem tudom, de kipróbáltam, hogy most legyen egy ilyen téma, nekem is lesz ilyen szép indexképem, amin ezek a szavak szerepelnek, a téma adott, hozzá valami nagyobb nézettséget. Úgyhogy mondom még egyszer, ez az akkumulátor elkészült, ennek a videónak ezennel vége. Ha tetszett, akkor kérlek osszátok meg,
lájkoljátok, és találkozunk majd egy következő videóban. Sziasztok!